Ausztriában a kutya utaztatása tömegközlekedési eszközökön lehetséges, de minden egyes kutyának szájkosár használata kötelező. Ezt megelőzte egy olyan történés, körülbelül 2 éve volt szerintem, nagy felkapott hír volt, hogy egy harci kutya, és meg nem mondom, hogy milyen fajta, halálra mart egy nőt, aki reggel futott. A felismerhetetlenségig összemarta az arcát, tehát halálra marta, és pillanatok alatt. És ez úgy történt, amit lehetett így hallani és olvasni, hogy 2 nőnek volt 2 darab harci kutyája. Hoppá! Bocsánat, de itt elment egy ilyen darázs. Tehát ezeknek a nőknek volt 2 harci kutyája. És az az egészben az érdekes, hogy az a hölgy, aki halálra lett marva, az az ő szomszédasszonyuk volt. És a 62 éves hölgy, aki minden nap ment futni, és a napszakra pontosan nem emlékszem, hogy este vagy délután volt. Tehát a lényeg az, hogy ugyanebben az időben ez a 2 kutya a gazdájával sétálni ment. És egy nagy hirtelen az egyik kutya kiszabadult a hámból, de persze az is lehet, hogy nem volt hám, tehát nem volt meg hám alatt, vagy nem volt megkötve, vagy nem tudom én, és ugye szájkosár se volt rajta, természetesen, mert ugye a harci kutyáknak alapvetően kötelező az utcára, hogyha az utcára viszed a kutyát, akkor ettől a törvénytől függetlenül is már korábban kötelező volt a harci kutyáknak a szájkosár. Na a lényeg, hogy ez a nagy kutya nekirontott a futó 62 éves hölgynek, és pillanatok alatt az arcát olyan szinten összemarta, meg egyébként az egész testét, hogy a hölgy belehalt a sérüléseibe. Most az volt még a hátrány, hogy a hölgy nem vitte magával a telefonját, értesíteni se tudta, és valójában senki se tudta, hogy ez mi történt. Tehát, hogy a kutya elszaladt, fogta magát, és valójában senki nem látta ezt az ügyet. Hanem később találták meg a hölgyet holtan, amikor is látták, hogy a felismerhetetlenségig ez a harci kutya összemarta, összeharabdálta az ártatlan hölgynek az arcát. Na most, ez nagyon nagy botrány volt itt Ausztriában, és utána hozták meg ezt a törvényt, hogy minden kutyának kötelező a különböző tömegközlekedési eszközökön szájkosárral utazni. És hát mondjuk mi, mikor találkozunk a kutyámmal az úton, mérges, nem jól nevelt, ideges, frusztrált kutyákkal, ezeken egyiken sincsen szájkosár. Holott a tanulmányaim alapján kötelező lenne a gazdájának szájkosarat felhúzni ennek a kutyának a pofájára. Az alatt az idő alatt, amíg ő a kutya elsétáltatja. Na most az a szomorú benne, hogy nem tartják be a kutyatulajdonosok ezt. Tehát tragédiáknak kell történnie ahhoz, hogy valamilyen ugye egy következő tragédiának kell történnie ahhoz, hogy itt valami olyan szintű dolog kialakuljon, hogy a tulajdonosok ezt komolyan veszik, ezt a szabályozást. Nagyon sokszor előfordul velünk is, hogy egyszerűen egy nagyon nagy kutya, a fajtáját meg nem tudom mondani, a gazdája alig tudja visszatartani, olyan szinten mérges az én kutyámra, és ugat, és vicsorít, és a gazdáját már 2 méter távolságra elhúzta, mert a gazdája alig tudja visszatartani, de a gazda annyira bátor, hogy nem húzza fel a kutyának a szájkosarat. Ezt úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon kritikus téma,
hogy aztán most mikor lesz ebből valójában egy az utcán is látható, végrehajtott törvényi, tehát mikor lesz az, hogy a tulajdonosok a kutyatulajdonosok ezt a törvényt be is tartják, arra nincsen garancia. Úgyhogy továbbra is kellemes napot kívánok!